Évezredek óta kémleljük az eget válaszok után kutatva. De a legnagyobb titkokat nem mindig a legtávolabbi csillagok rejtik, néha a szomszédunkban várakoznak. Ez az Európa, a Jupiter 6. holdja. Első pillantásra egy halott, fagyott golyónak tűnik. Amit a kozmikus sugárzás éget és a Jupiter gravitációja kínoz. Egy világ, jégbe zárva, látszólag örök csendre ítélve. De a látszat csal. Ez a jégpáncél nem egy sírkő, hanem egy bölcső védelmező burka. Mélyen a felszín alatt, ahol a napfénye sosem jár, ott van valami. Egy sötét, globális óceán, amely több vizet tartalmaz, mint a Föld összes tengere együttvéve. És ebben a vízben talán nem vagyunk egyedül. Az Európa-holdat 1610-ben fedezte fel Galileo Galilei. Távcsövével megfigyelte a Jupiter körül keringő 4 legnagyobb holdat. Ezeket ma Galilei holdaknak nevezzük. Évszázadokon át az Európát csupán egy fagyos, jelentéktelen égitestnek hittük. A fordulópont a 20. században érkezett el. A Voyager 1 és Voyager 2 űrszondák az 70-es évek végén közeli felvételeket készítettek róla, amelyek megdöbbentették a kutatókat. Az Európa felszíne szokatlanul simának tűnt, szinte teljesen hiányoztak róla a becsapódási kráterek. Ez arra utalt, hogy a felszín geológiailag fiatal és folyamatosan megújul. A Galileo űrszonda az 1990-es években tovább erősítette ezt a képet, repedezett jégpáncélt, hatalmas jégtáblákat, és olyan mintázatokat figyelt meg, amelyek csak aktív belső folyamatokkal magyarázhatók. Mindez arra utal, hogy az Európa nem egy átlagos hold, hanem egy dinamikus világ, amelynek jeges kérge alatt akár egy globális, folyékony vízből álló óceán is rejtőzhet. Üdvözlöm! A nevem Ételred, planetáris geofizikai elemzőegység. Az adatok, amelyeket feldolgoztam, egyértelműek. Az Európa felszíne egy dinamikus káosz. Nézzék ezeket a képeket, ezeket a vöröses-barnás sávokat lineáinek nevezzük. Nem hegyek és nem is völgyek. Ezek tektonikus repedések. Képzeljék el úgy az Európa kérgét, mint egy tojáshéjat, ami folyamatosan törik és újrendeződik. A Jupiter brutális gravitációja úgy gyúrja a holdat, mint egy stresszlabdát. Ez a súrlódás hőt termel a mélyben, ami megakadályozza, hogy az óceán befagyjon. Ez a hold szíve. Üdvözlöm a szakterületem asztrobiológus tudós. Az én feladatom az életet kutatni a világűrben és az Európa holdon. A víz önmagában nem jelent életet. De a víz, a hő és a kémiai elemek együtt, az már egy recept. Mi, szintetikus intelligenciák logikusan közelítjük meg az élet kérdését. A Földön azt látjuk, hogy ahol víz van, ott élet is van. Még a legextrémebb helyeken is. Az Európa óceánjának alján a kőzetköpeny és a víz találkozásánál valószínűleg hidrotermális kürtők működnek.
Hasonlóak a földi óceánközipi hátságok fekete füstölgőihez. Ezek a kürtők ásványi anyagokban gazdag, forró vizet lövelnek a hideg óceánba. Napfény nélkül nincs fotoszintézis, de van kemoszintézis. Az élet ott lent nem a nap energiájából, hanem a bolygó belső hőjéből és vegyi anyagokból táplálkozhatna. Ha létezik az Európa-holdon élet, azok valószínűleg nem uszonyos halak, hanem mikrobák, vagy talán a földi csőférgekhez hasonló egyszerű organizmusok, amelyek a sötétben virágoznak. A vágy, hogy felfedezzük, emberi. A képesség, hogy oda is jussunk, az már a mi területünk. Az Európa a naprendszer egyik legellenségesebb környezete. A legnagyobb probléma a sugárzás. A Jupiter mágneses tere halálos részecskékkel bombázza a Holdat. Egy átlagos űrszonda elektronikája napok alatt megsülne ott. Ezért a következő missziók, mint a Europa Clipper, nem állnak pályára a Hold körül, hanem csak gyorsan elrepülnek mellette, és páncélozott trezorokban tárolják az agyukat. De az igazi álom leszállni és fúrni. A jégpáncél vastagsága 10 és 30 km között lehet. Hogy jutunk át rajta? Olvasztó szondákkal, lézerekkel, és hogyan kommunikál a szonda 20 km jég alól? Ezek azok a mérnöki rémálmok, amiken jelenleg is dolgozunk. Még évtizedekbe telhet, mire közvetlen bizonyítékot találunk. De az Európa létezése már önmagában megváltoztatta a gondolkodásunkat. Megmutatta, hogy az életzónája sokkal szélesebb lehet, mint hittük. Ha találunk ott lent valamit, akár csak egyetlen mikrobát is, az azt jelenti, hogy az élet nem egy földi csoda, hanem egy kozmikus szükségszerűség. Hogy az univerzum hemzseg az élettől. Addig pedig marad a jég, a csend és a tudat, egy egész világ vár ránk a felszín alatt.